hirdető, ahol friss hírek magyarul, természetesen. Nos, hát akkor beszéljünk is, vagy miről is. Nos, hát akkor nézzük is. Miről is beszélünk? Nos, új chat, vagyis mondjam, ja, új chat rendszer is jött létre, nem csak az új SUP rendszer természetesen, mivel, hát igen, új SUP rendszer is már nagyon nehezen szoktuk még meg, de nagy nehezen megszoktuk. Hát nem nagyon jó, de azért tűrhető. Nos, amiről mi most beszélni fogunk, az, elmondom nektek, hogy az a chat rendszere lesz. Nos, a csevegő, vagyis a chat rendszere, ez úgy fog működni, hogy ha megnyomod az Entert, akkor te fogsz írni. És a tabbal tudod váltani, hogy nyilvánosan írsz, vagy a csapatodnak írsz. Szóval ez igen komplikált. És minden szerdán, minden szerdán kétszeres Battlefan lesz, azt majd még a következő évben elmondjuk. Nos, hát igen. Most mindenkinek felmerült a kérdése, hogy miért is van ez, és hogy miért csinálták ezt az új SUP-rendszert. Azért csinálták, mivel ugye vannak jó videókártyás gépek, meg jó gamer gépek, amik viszik jól a tanít, de viszont most ezek a fejlesztők most leginkább az olyanokra gondoltak, akiknek nagyon rossz a gépük, és természetesen, mint nekem, laggol, ha benyomják a SUP-ot. Igen, mivel a SUP az laggos, szóval igen, szokott laggolni a rossz gépeken, azért laggolta mindig a tesztszerver, mert supkoltak rajta. Ezért laggolt. Szóval páran mondják, hogy ez hülyeség, de nem hülyeség, mivel ezért van az új SUP rendszer, hogy ne tudják folyamatosan 3-at egyszer benyomni, hanem egyet, mert nem fog laggolni. És ebből ennyi. Na, Battlefon kétszereséről beszéljünk, hát hogy is mondjam. Beszélhetünk igen róla, mivel minden szerdán kétszeres Battlefan lesz, szóval minden szerdától csütörtök hajnali 3-ig, szóval szerda hajnali 3-tól csütörtök hajnali 3-ig lesz. Így, minden szerdán. Hát igen, ez ennyi lenne. És amiről beszélünk, a TOH event. Nos, a TOH event, igen, nagyon furcsa, mi is az a TOH event? Október 22-26-ig. Most ez a TOH event olyan lesz, hogy 4 napig. 4 napig lesz az a TOH. Nos, hogyha felmerül a kérdés, hogy mi is ez meg az. Ez olyan, ez a Tanki Online hirdetőnek az első eventje lesz. Nem kell megijedni, nem fizetős hanem bejelentkezni kell, és ezt a jelentkezést mától fogjuk nézni ezt a jelentkezést, szóval ma 2014. október 4-től nézzük, egészen október 20-ig lehet jelentkezni, és természetesen be kell jönni, és meg kell nyerni a csatát, szóval bárki. De elmondom nektek, csak az első helyezettnek rendelünk kristályt. Az másodiknak, meg a harmadiknak goldot adunk, persze hívjuk pályára, hogy gold van, persze ilyesmi. És akkor segítjük felszedni. Hát igen, 2K meg 1K, szóval így. Ha nem, akkor postán küldünk nektek cukorkát, hogy ne legyen ügyé. Hát igen, ennyi lenne, van itt pontos szabályokat, majd még később elmondjuk. És természetesen máma a fejlesztésekre, a mikrofejlesztésekre és a gyorsaság, nem, a mikrofejlesztésekre, jól mondom, és a gyorsaság fejlesztésekre lesz
akció, szóval az Ultragera és a Speed Up. Ennyi lenne. És ez október 6-ig lesz. Igen, október 6-ig lesz. Ha jól tudom. Szóval pontosítjuk a helyzetet. Hát remélem tetszett. Ez, hát bocsánat, elnézést kérünk, hogy nem tudjuk megcsinálni live adásba, de ez most így sikerült.